nagy érdeklődés volt, megdöbbentően nagy. Éppen azt mondtuk, hogy Budaörsi rendezvényen, Budaörsön még soha nem volt ennyi ember, mint most a legutolsó koncerteknél. Az is nagyon jó volt. Hát most végig mehetnénk az elsőtől kezdve, hogy tényleg hatalmas érdeklődés kísérte a megnyitót is. Ott tényleg ez a faramúci helyzet alakult ki, hogy az idő miatt ott bekényszerültünk, de semmi elégedetlenségedés nem volt, tehát hogy én azt gondolom, hogy az emberek inkább az örömet meg az élményt részesítették előnybe, mint az, hogy morgolódjanak attól, hogy szűken voltunk. De nagyon szerény a program igazgatója, Selmeci Ágnes, és mindig az utolsó koncerten szoktam neki átadni egy csokor virágot, de most miután ilyen sokan vannak, úgy döntöttem, hogy most bekompromittálom ide, azt mondjuk, hogy behívom ide, és itt fogok neki átadni egy csokor virágot, ha a virág is érkezik, meg ő is, mert az úgy sokkal egyszerű persze. Mert hogy ennek az 5 napnak a programját ő állította össze, és ahogy látom a mai estén, az elég sikeres. Boldogság és én. Most jöttünk össze igazán. 2025 Budaörs Fesztivál, gyakran jársz ide, vagy először vagy ki? Szoktunk jönni minden évben, mindenféle programot meg szoktunk nézni, igen. Ma mi vonzott kifejezetten ide, a Budapest Bár, vagy esetleg egyéb programok is? A Budapest Bár mindenképpen érdekelt, és mi ismerjük az Esti Kornél együttest is, úgyhogy ha a kisfiú bírja, akkor lehet, hogy még abba is belehallgatunk. Bízunk benne, hogy kibírja odáig, eddig eléggé nyugodtnak tűnik a körülményekhez képest. Azt emeli. Szűken voltunk, jó program volt, jó emberek voltak, jó volt a környezet, hatalmas zenészek játszottak, tehát hogy az is fantasztikus volt. Ez volt ugye az első pillanat, az utolsó pillanat, az pedig az Elefántéknak a koncertje. Én megdöbbentem azon, hogy ekkora hatalmas tömeg volt. Mondtam is a lányoknak, én még nem örültem ennyire a Kordonnak, mert nem vagyok egy kordonhívő, és amikor csak lehet fesztiválokon, régen csináltam Balatonon is ilyen alternatív kisebb eseményeket, hogy soha nem használtuk, de tegnap úgy éreztem, hogy van értelme, bár nem éreztem agressziót, meg semmi, tényleg, hogy ott volt ez a hatalmas tömeg, és semmi, de semmi nem történt Budaörsön, semmi. Úgyhogy ami veszélyeztette volna ott bárkinek a szórakozását. Társasággal jöttem ide, és jó lesz minden. Esetleg van olyan egyéb program, amit tudnál ajánlani a holnapi napra? Holnapi napra nem, holnap utára a Maltert úgy hallottam, kiváló filmeket vetít. Alapvetően budaörsiek vagyunk, tehát minden éven kilátogatunk az eseményre. Mert akkor ez azt jelenti, hogy jönni fogtok a többi napon is? Természetesen, és a kisfiam nagyon szeret bulizni, úgyhogy mindenképp minden nap itt leszünk. Igen, most lesz a megnyitója a Budaörsi egyik művészeti társaságnak itt lenne az Icsi Majorba, ami egy igazán érdekes. Az, ami még hozott ide, hogy azt feltétlenül meg akarom nézni, mert ismerősök, barátok vannak. A legfőbb tanácsadóm a lányom, Kőprosi Bori, aki szintén a szakmában dolgozik, ő a művelődési háznak a igazgatója. Nagyon sok ötletet kapok tőle. Ő inspirál egy csomó mindenben, úgyhogy valószínűleg ennek is köze van ahhoz, hogy egy ilyen fiatalos programsorozatot állítok össze, mert annyira megszerettem általa, meg az ő barátai által ezeket a zenéket, hogy nagyon örülök, amikor én is tudok nekik már újat mondani, és azért tudok, mert
folyamatosan vadászom ezeket a zenekarokat, zenészeket, bármikor hallok ötletet, meghallok valami jó zenét, azonnal rácsapok és lenyomozom, és ha olyan, akkor meghívom, tehát hajlamos vagyok oda menni az utca zenészekhez, hogyha tetszik, bemutatkozom, hogy én ki vagyok, és szeretném, ha jönne játszani, és így nagyon-nagyon sok kiváló zenész barátságom született, és koncertélményt tudtam ezáltal nyújtani. Most már tök jó, mert van egy bázis is, a Posztárt, ahova meg tudom hívni ezeket a formációkat. Az első Budaörsi Fesztivál, amin kint vagy? Nem, sokadik. Jó néhányadik. Szerint itt laksz a közelben? Hát Pesten, de igazából ez nem olyan nehezen megközelíthető. Szóval Nem csak a... jönni. Szóval, meg jó a zenei felhozatal, általában minden évben. Jó, meg jó, hogy elég sok alternatív zenekar, alternatívnak mondott zenekar van, és ez mondjuk szerintem sokaknak tetszik. Nekem is, meg hát ami még külön öröm, hogy a nagy színpad nagyon jól szól szerintem. Szakmai szempontból a nagy színpad jól szól. Ezek szerint a zenei szférában mozogsz, vagy hangosítással, ilyesmilyen színpadtechnikával foglalkozol? Hát én nagyon óvatosan egy zenekarban énekelek, de... Segítesz, hogy melyik? Ez egy Omega Tribute. Oh. Új Babylon Omega Tribute. Viszont azt is tudom, hogy nincsenek ezen a rendezvényen tribute zenekarok. Hallottam, hogy rendezői ez, ami érthető. Emlékszem, hogy most vagyok itt először, és egyébként a 11. kerületben lakunk, úgyhogy egy ilyen 10 perc kocsival, de nagyon-nagyon szuper programok vannak mindig úgy, hogy pont azt beszéltük a barátommal, hogy tök szívesen visszajönnénk hétvégén, megnézni még egy-két koncertet, mert nagyon-nagyon szuper programok vannak, úgyhogy... Mi vonzott ide titeket most először? Hát történetesen az, hogy én nevelő apukámnak láthatóak itt az akvarell képei. Igen, úgyhogy ez is nagyon izgalmas volt, hogy miközben itt éppen véget ért a bemutató és a beszélgetés, közben itt mögöttünk elkezdődött a koncert, úgyhogy pont így nagyon jó volt, hogy lehetett ajánlani a következő programot. És mi van e mögött? Mi volt a gondolat? Miért csináltad ezt? Csak egy ilyen feltalált, ilyen kreatív, ilyen újrahasznosított építményt szerettem volna készíteni. És akkor hát csak mondd el a részleteit, hogy mit ábrázol. Ez egy Miskolc-Tapolcán az Avasi kilátó. Aha. Ez itt egy vízesés, benne van egy barlang az alatt. Ez egy ilyen, hát a felső lakás, ez egy rakéta a teste. Van benne egy jacuzzi, és akkor ágy, WC. A jacuzzi az miért fontos neked? Nem tudom, szeretem, és akkor ilyen káthelyet jacuzzi. Aha, tök oké. Nem is tudom, én 12 éve csinálom a fesztivált, de amikor először csináltam, akkor találtuk ki a Posztártot. Akkor volt az, hogy ott volt egy épület, a mai Posztárt, amit láttatok, de totál romosan
A nagyterem az nem volt nagyterem, ez a régi posta hátsó, igencsak lelakott szárnya volt, amikor a posta kiköltözött, mindent vittek, de úgy értve, hogy az ajtókat, a villanykapcsolókat, minden. És akkor megkerestem a polgármester urat, hogy én szeretnék itt egy kiállítást csinálni, mert vonzódtam az ilyen új helyekhez, hogy valamit alkotni és valamit felépíteni. És nem értették, hogy miért elhangzott az is, nem a részükről, de másoktól, hogy én nem vagyok normális, de beleálltunk. És csináltunk ott egy fantasztikus kiállítást Azbai Kristófnak, ő egy fúzionista művész, volt a kiállítása, és Hajdú Bencének. A kertben koncertek voltak, megkértünk valakit, akkor még működött egy Budaörs emblematikus hely, a Zsíros Kenyér, fiatalok üzemeltették egy kocsma, hogy ők települjenek ki, csináltunk fényfestést írásvetítővel, stb. És akkora sikere volt, és olyan tömeg volt, hogy elképesztő, és arra is emlékszem, hogy polgármester úr akkor azt mondta, hogy fú, hát hogy ez milyen marha jó, hogy nem csinálnátok tovább. És akkor elindult egy folyamat. És tulajdonképpen ez volt az én általam szervezett fesztiválnak akkor az első helyszíne, ami hát így felfejlődött. Én bérlem az épületet az önkormányzattól, ez az ő tulajdona, és egy nagyon szerencsés együttállásként közben pályázati pénzből az önkormányzat felújította, úgyhogy most egy első osztályú, tényleg szavakat nem találok, mert annyira szép lett idénre, a lelátóval, az új ablakokkal, mindennel együtt, és amikor tele van emberekkel, az valami elképesztő jó érzés nekem. Úgyhogy én most készülök arra, hogy csináljak egy kiállítást, hogy honnan lett, szerintem le fogtok döbbenni, hogy mi volt ez az épület, és mivé lett. Figyelj, én Újbudán lakom, és mindig figyelem, hogy Budaörsön mi történik. Már tavaly is itt voltunk. És megint jöttünk, mert hogy szeretjük itt ezt a hangulatot, a helyet, az előadókat. Szerintem mindegyiken egy-egy napot itt voltam. Miért jött? Mindenre, de Szerintem bocsánatos bűn. Voltam. Nagyon jó, és mi vonzott most téged ide? Csak a hely szelleme, a patriotizmus, vagy egész egyszerűen van valami vonzó ebben a fesztiválban? A zenekarok nagyon jó, tehát hogy nem a megszokott felhozattal ahhoz képest, hogy milyen rendezvény, és ma a Hókusz Ponnira jöttünk. Értem, nekem is ők a kedvenceim. Mi az, amit az elkövetkezendő 3 napra még tudsz ajánlani a nézőknek? Hát holnap Cseri Hanna mindenképpen. Esetleg más, Elefánt, vagy a Robik? Hát van 3 gyerekünk, úgyhogy még a Tintanyúra jövünk szombat délre. Ez kiemelten fontos nekem, hogy több generációt vonzzak be az eseményre, mert ez így normális. Tehát az lenne nem normális, hogyha nem így tenném, mert azt gondolom, hogy ugyanúgy a kisgyerekes családoktól kezdve az idősebb generációig mindenkinek kell adni valamit. Kiemelten fontos az, hogy nem szeretem ezt a szót, hogy most, hogy trendi legyen a Budaörs Fesztivál, de valami ilyesmire is gondolok azért közben. Ti fiatalok, ti vagytok, akik tovább viszitek, meg éltetitek akár a kulturális életet, a hagyományokat, stb. Tehát azt szeretem, hogyha ti is érdeklődtök, ti is jöttök a ti generációtok, de ugyanakkor tudom, hogy nagyon sok az idősebb generáció tagjai, tehát lesz komoly zenei koncert mindig, és én mindig nagyon nagy gonddal válogatom meg a megnyitónak az eseményét, mert ott célzom meg, ami most is sikerült, hogy több generációt szólítsak meg. Gyerek marad belül,
és ez már idén most gondolkodom azon, hogy még be se fejeztük, de hogy jövőre mi legyen, ki legyen ez a zenekar, milyen formációk legyenek, akiket meg tudok hívni, és ez egy ilyen, kialakult az én fejemben egy ilyen menetrend, hogy a megnyitón ott megszólítunk mindenkit ezen a zárókoncerten, és a csütörtök péntek az a fiatal meg a középkorosztályi, ott aztán minden van, tényleg, hogy a Malter film megjelenésével ugye a film is lett, táncművészet, népzene, tánc, stb. Koncertek, és akkor a szombati nap pedig legyen egy olyan teljes egésznapos esemény, ami a délelőtt a családosok, és akkor délután pedig nagyon minőségi zenekarokkal nyújtsunk szórakozást. Ti miért vagytok itt, és mi ez? Hát egy ismerősön keresztül keveredtünk bele ebbe a vásáros dolgokba. Én eddig még ilyenekkel nem dolgoztam. Sári hívott fel, hogy lesz most szombaton egy ilyen akarok-e jönni, és mondom, hogy hát itthon vagyok, nincs dolgom, jövök. És Sári, neked honnan jött ez? Mi ez a készülék? Mesélj egy kicsit róla. Ez egy verkli lenne, csak mivel nincs nagyon... Hát igazit nem tudtunk beszerezni, ezért építettünk egy ilyet mindenféle különböző dologból. Ezek a fenntarthatóságot szimbolizálja. Miből építettétek? Mindenféle csövekből, amit otthon lett találva, széktámlából, meg kottatartóból például. Barta Katalin vagyok. És mit képviselsz itt a fesztiválon? Molyolda játszóházban vagyunk, ez egy századfordulós játszóház, és ez az én gyűjteményem. És most itt játszhatunk. És milyen játékok vannak itt? Sorolj fel kérlek egy-kettőt. Ezek századfordulón már létező polgári játékok gyűjteménye volt, itt a sátor alatt pedig a film történetéhez icipicike kis szösszenetek, hogy is jött létre, mert ugye a századfordulóhoz nagyon-nagyon hozzátartozik a filmnek a létrejötte, hisz a Lumière fivéreknek köszönhetően ez az időszak volt ez is. És akkor itt rácsodálkozhatunk olyan játékokra is, amiket még mindig játszunk, és nem is tudjuk, hogy tényleg milyen régi játék van a kezünkben, tehát 100 éves, 120, most már 120 éves, ugye? Most már 120 éves játékokról beszélünk, hogy a gyűjtemény során is, amikor kutakodtam, hogy én is rácsodálkoztam sok-sok mindenre, hogy úristen, ez tényleg ennyire régi. Szép alatt a hútpatkány, üldögél az útpatkán, útpatkán elpatkol, szép alatt a hútpatkány, útpatkán elpatkol, szép alatt a hútpatkány. Most meglátok egy állatot, ami olyan, mint egy ló, csak ilyen fekete-fehér csíkos. Mondjuk azt nem tudom, hogy zebráról szabad a énekelni, és megpróbálom. Szép alatt a zebra. A gyerekeknek a reakcióit mennyire figyeled, mennyire tudod rájuk építeni az előadásodat? Abszolút. Én annak idején nem is akartam zenekart csinálni, tehát nem volt ez egy ilyen tudatos dolog, de amikor megszületett a véletleneknek köszönhetően, akkor ami a leginkább érdekelt benne az együttzenélés örömén kívül az az, hogy lehet-e tényleg őszintén interaktívan játszani együtt a gyerekekkel, úgyhogy szerencsém van a zenekarral, mert ők jönnek mindig utánam, sose lehet tudni, hogy milyen dal fog következni, ők a konfokból tudják általában, igyekszem mindig úgy fölvezetni egy-egy dalt, hogy rájöjjenek, hogy mi az, amit kell játszani, de még sose sikerült azt a repertoárt játszanunk végig, amit az elején elterveztünk, szerencsére, mert ez azt jelenti, hogy a gyerekek tényleg aktív alkotói a koncertnek, és tényleg beleszólnak, és ötleteket dobálnak föl, de olyan is volt már, hogy ott született a színpadon egy dal, mert annyira jó ötletet mondott egy gyerek, hogy elkezdtünk arra improvizálni.
szárad a szívnek, ha helyesen volt csak árnyat, maradtam éppen az álmaimban, hogy előre szóltak, hogy minden ott van, ahol éppen, megüti a fejét az éjjel az éget, ki az, aki maradt, de éppen a reál telekszik az ég a tájon, esők értek a fényében, sem a felhő, azon nem vonulni készen a nyárból, meg ami maradna még, hogy elértek, amíg az évek jönnek, utolérnek, kit akarnak és számon kérik a lelket rajta. Cugman Zoli, aki az alkotótársam, meg a Kori Bözsi, így hárman végeztük ezt annak idején. Alapvetően ilyeneken jár az eszünk gyakran, tehát Cugman Zoli szerintem a magyarországi degeneratív grammatika egyik zászlós hajója, jó magam pedig fiktív tárgyelemző és reketty és analizátor vagyok. És tehát ilyenekkel eleve ökörködtünk, és gondoltuk, hogy jó, akkor csináljunk belőle, szoborjuk meg ezeket, mert hát tarthatatlan, hogy minden nap beszélünk a Deák Névásznáról, a templom egeréről, a Fészkesfenéről, tehát soha senki nem látta őket, hogy jó, akkor lássa őket, és akkor egy délután alatt azt gondoltuk, hogy egy egyszeri alkalom lesz, nem is tartós anyagokból elkészítettük ezt az akkori Médiavé Fesztiválon. Aztán magunk is meglepődtünk azon, hogy utána erre mennyi helyről érkezett igény, és azóta tulajdonképpen hordozzuk oda, ahova hívják, ami hát egyrészt jó, másrészt van neki meglepő része, és hogy például külföldön is nem egy helyen járt, ami minket is meglepett, hogy ezeknek a dolgoknak, ezeknek a szólásoknak, vagy mondásoknak, vagy ilyen szófacsarásoknak a bizonyos része megvan egyéb más külföldi nyelveken is, vagy az ennek megfelelő, ehhez hasonló. Nyilván nem mindegyiknek, de egy része abszolút megél itt-ott, amott. Szépen lazítsátok el a kis testeteket és mozgassátok az utána, ennyire feladok. Csinos rakéta, nekem is tetszik, hozzon a fajszát, lopjuk el. Engem rendkívül sokan támadtak, meg nem tudom nem komolyan venni, mert bántóak, hogy leszólják a fesztivál programot, tehát mindig van egy 8-10 ember, aki úgy minősít, hogy ezek ismeretlen emberek. Én ilyenkor mindig csak tátott szájjal állok, hogyha ismeretlen embereket hívok, akkor hogy lehet ilyen orbitális tömeg, hogy hazafele akadályozzák a buszforgalmat, üvöltve éneklik az elefánt slágereit, vonulnak Budaörc utcáin az emberek, nem férnek föl a buszra és úgy mennek haza. Én azt gondolom, hogy jó úton haladunk, hogy én is, a segítő stábom is, mert azért a technikai stábbal, Bartók Noémivel és csapatával nagyon szoros szimbiózisban vagyunk, tehát hogy az, hogyha én kitalálom a rendezvényt, az első Noémi, akivel megbeszélem, hogy megvalósítható-e. Természetesen a legeslegelső az önkormányzat, akik anyagilag finanszírozzák ezt, és utána kezdődik a tervezés, meg a megvalósítási folyamat. Már most nagyon várjuk a jövő évi Budaörs Fesztivált, és bízunk benne, hogy még sokkal jobb lesz, hogyha lehet egyáltalán még fokozni ezt a hangulatot. Mindig mindent fokozni lehet, ezt tanuljátok meg, ez egy napi bölcsesség. Sosincs kész semmi, tehát mindig van jobb, mindig van előrelépés. Én is igyekszem jó tartalmakat megosztani. Van egy nagyszerű grafikusom Károly Laci személyébe, aki zenész is, tehát hogy mindenféle szinten ő is jelen van, úgyhogy ez a mini stábunk az már előre készül, és így az ő, meg most már ti segítségetekkel tudjuk majd megvalósítani jövőre a programokat.